Jó estét, van egy csirkesalát és egy bolonyai. Jó, hogyha basztok válaszolni, akkor visszaviszem, és az alkoholista szakács röhögve megeszi. Bocs, ez az enyém. Na! Jó étvágyat! Érkeznek is a kacsacombok párolt káposztával. Hova lesz? Bocs, én rendeltem még egy french fries-ot is. Amint látod, full kapacitáson vagyok. Full, faszom, full! Visszamegyek érte, jó a bull kezd, de nem félt el rajta a french fries-ot, úgyhogy akkor majd visszamegyek érte, de előtte ezeknek a nyomorultaknak leteszem a kaját, mit szólsz? Ja, persze, nyugodtan csináltam. Jó fej, vagy köszi az együttműködést. Hozom a halászleveket, hova rakhatom? Te rendelted? Vagy én? Nem tudom. Leég a kezem, baszod! Melyik kötöknek lesz már hólyagosra éget? Nem tudta így, halló! Sziasztok! Én vagyok a pincér! Hoztam a kaját, amit rendeltetek!